Réti Andrásné már gyerekkorában segítkezett a konyhában, nagyszülei, székelyek és svábok voltak. Közel 2 évig írta meg a sváb könyvét, és ezzel párhuzamosan a székely recepteket is elkezdte papírra vetni. A könyv megírása megelőzi, hogy én vegyes házasságból származom, székely és sváb, mind a két nagyszülő közvetlen környezetében nőttem fel. Nagyon sokat sertepelt éltem körülöttük a konyhában, már gyerekként is. Édesanyám lakodalmakba főzött, sütött, és annak idején még Kalákába, ugye ment a család, a rokonok, a barátok, úgy sütöttünk, úgy készültünk a lakodalomra, és engem már gyerekként is érdekelt. És nem tudom, végig elraktároztam, nem tudatosan, de ahogy elkezdtem a recepteket összegyűjteni, egyre inkább jöttek elő a gondolatok, mozdulatok, gondolatok. És igazából a sváb könyvet írtam meg először, ami 2 éve jelent meg, és ez annak apropóján, hogy jöttek az ízőrzők Kakasdra, és a polgármester asszony megkért, hogy egy 4-5 receptet le tudnák-e írni, amit beküldenek az ízőrzőkhöz, és akkor azt leírtam, beküldtük, jöttek, megfőztük, és akkor úgy éreztem, hogy eljött az idő, hogy most akkor neki durálom magam, közben nyugdíjas lettem, és akkor úgy éreztem, hogy valami hasznos dolgot csináljak. Hát segítséget, tehát idős asszonyokhoz mentem, de elfelejtették. Tehát nem sok sváb van már Kakasdon, és akkor mondták, hogy ők elfelejtették, már nem tudják, hogy hogy kellett készíteni, vagy miket készítettek. Úgyhogy akkor még mélyebben az emlékekhez nyúlva saját receptek, a saját család saját receptjei vannak a könyvben leírva. Itt nagyon jó volt, hogy a férjem is ismerte a sváb ételeket, a nagyszülőket, és akkor így megfőztük, megkóstoltuk, elfogyasztottuk, és akkor ő mondta, hogy igen, ilyen volt, vagy nem ilyen volt, vagy mi kell bele, és akkor minden étel fotót is én készítettem el. A székelynél kicsit könnyebb dolgom volt, az is a saját család receptjei, ahogy mi készítettük, ugye ahány ház, annyi szokás, mondják. Itt azért volt könnyebb dolgom, mert a férjem székely származású, ő ismert minden ételt. És akkor azokat is elkészítettem, lefotóztam, és akkor könyvbe öntöttem. Legnagyobb gondot nekem a fotózás jelentette, mert én tudtam, hogy a fotózás az egy művészet, de hogy nagyon nehéz volt. Kislányom ebben nagyon nagy segítségemre volt, csak az, hogy ő Heves megyébe él, de amikor elkészült az étel, akkor lefotóztam, és üzenetbe ment a kép, hogy jó, nem jó, édesanyám, nem jó, bemozdult a kezed, édesanyám, nem jó, beárnyékol valami, nem jók a fényviszonyok, hát bizony én úgy elfáradtam a fotózásban, hogy jobban, mint az étel készítésbe. És én nagyon örülök, hogy nem megy veszendőbe. Én nagyon szerettem volna, hogy mind a két népcsoportét megörökítse. Mindkét népcsoporthoz való tartozásomat büszkén vállalom. Szeretettel gondolok az őseinkre, és én a fiataloknak már többször elmondtam, de nem győzöm mondani, hogy kérdezzenek a nagyszülőktől addig, amíg van akitől kérdezni.
Fontos számára a népszokások, a tradíciók és a hagyományos ételek megőrzése a jövő generációi számára. A polgári konyhából származó süteményekkel az ifjabbak figyelmét szeretné felkelteni. Úgy gondoltam, hogy a fiatalokat talán ezzel egy kicsit oda tudom csábítani, hogy ők is megnézik azokat az ételeket is, amiket az őseink készítettek, és örülök annak, mikor a fiatalok visszajelzésként küldik a képet, hogy elkészítettük Jutka néni, és jól sikerült, és kisgyerek, hogy segítettem anyukának a kiflit elkészíteni, és az ilyeneknek örülök. És akkor még egy dolog, hogy Kakasdon ugye van a hagyományos disznótor, három népcsoport Kakasdon, svábszékely felvidéki, a három népcsoport étel, jellegzetes ételeiből készítünk el, és azt mondom, hogy igen, örülni kell, mert nagyon sok fiatal részt vesz, érdeklődik, segít. És szerintem ez már egy jó irány, hogy azért érdeklődnek. Igaz, hogy ez egy évben csak egyszer van, de akkor is összejön a mindhárom népcsoport, és akkor elkészítjük az ételeket. A német tájház szobája megtelt érdeklődőkkel, akik figyelmesen hallgatták végig az előadást. A jelenlévőket házi sóskiflivel, babos szakuszkával, túros kaláccsal vendégelte meg az írónő.